Sziasztok! Nézzünk először egy hangpróbát. Lehet-e hallani engem, illetve látni a gépparkot? Jelezzetek vissza, léci. Remélem, hogy egyébként működik. No. Hallotok? Na, akkor megkérdem itt is a chaten. Oké, jó, hallani, rendben, köszi szépen, akkor nem csetelgetek. Na, amíg a többiek becsatlakoznak, addig megnézzük a gépparkot. Most hoztam egy kis életet ide a reptérre, úgyhogy nézzük is őket végig. Az elején azok a taszári gépek vannak, az első 12, amelyek vagy a legelsők voltak, ugye biszként, amelyek oda kerültek taszárra, de mindenféleképpen az elsők között voltak. Úgyhogy menjék végig a soron, és a végén van még 2 ismertebb taszári bisz, taszári pápai bisz. Ezek a fiúk egyébként nem hiába vannak itt, mert ők már indítanak, mi pedig majd utánuk eredünk, és csináljuk a mai gyakorlatot. Közben valami, hopp, 2 kötelék. Itt van előttünk a 1904-es Cápeti is, amely ma ugye Szolnokon látható a múzeumban. És akkor lassan kiérünk a sor végére. Miközben mi kiérünk, addigra a többiek szerintem már kigurulnak, és utánuk eredünk majd, ugye, a magassági repülésre, ahol majd le kell állítani egyszer csak a hajtóművet. Akik most csatlakoztak, illetve a biztonság kedvére elmondom még egyszer, a chatet nem igazán tudom figyelni, ugye nekem itt arra a képre és anyagra kell koncentrálni, amit ti láttok, és az a fontos, hogy azért az értékelhető legyen. És akkor itt a 2 utolsó, az 55-31-es pápai, illetve a 61-15-ös. No, hát szerintem akkor üljünk be mi is a fülkébe. Nézzünk akkor egy fékpróbát, balra-jobbra rendbe, gázkar szabadon mozog, és akkumulátor, indító segélylemrézések, tűzjelzőkészülék, oké, stopper, indítás, oké. Elindult a hajtómű, azért 44 másodpercen belül le kell zajlania az indítási folyamatnak. Itt alul a stopper méri az időt, most járunk ilyen 25 másodperc környékén. Olajnyomás megjött, fordulatszám emelkedik, 21 környékén üzemanyag szivattyúk, egyenáron váltóáram, inverterek, és közben meg is volt az indítás, szuper. Közben valakik már ott ugye emelkednek el, menjen a többi berendezés is. Helyzetjelző fények, fekete doboz, műhorizont és társai, robotpilóta, kúpvezérlés, trimmer, pitott csövek, fedélzeti óra fűtése. Ezt itt újra kalibráljuk.
arretáljuk, QFE értéket hozzáállítjuk, fékszárny 45 fokra csinálunk egy SPS ellenőrzést, fékszárny vissza, emelkedik a fordulat, szuper. Akkor még annyira kijövök ide a gép mellé, hogy megnézzük a törzsvéglapokat, azok is működnek. Rendben. Na, szerintem akkor fülke le, bezár, hermetizál, és induljunk. A többiek ugye közben még itt az utolsók befejezik a felszállásokat, és akkor megyünk mi is a razgonra. Emelkedés közben fogom elmondani a fő dolgokat. Ugye én most azt az útvonalat, amit annak idején Sándarék repültek, itt szimulátorban nem tudom teljes mértékben rekonstruálni, nem is az a cél. Nekünk az lesz a célunk, hogy a lehető leggyorsabban, szépen felmenjünk a 15500-as magasságig. Ezt nyíl egyenesen fogom megtenni, és utána jön majd a móka idézőjelben. 61-15-es is ráadta a forszást. Jó, menjünk akkor mi is ki. Még itt, ha kiállok a pályára, akkor állítok egy pályairányt, illetve jaj, de sok lett a gáz. Illetve ugye az orrfutónak a fékét még ugye aktiválni kéne. Jó. Szóval pályairány. Csak hogy körülbelül tudjuk, hogy ezért megyünk kifele egyenesen, és nem nagyon térünk el, illetve az orrfutó. Jó, szerintem akkor meg vagyunk. Fékszárny 25 fokon. Hát akkor toljuk rá szerintem a fákját. Fék, forszázs. Megjött a forszázs, féket felengedem, kicsit belelépek oldalkormánnyal, és ezt még tudom mutatni, botkormány magamra. Elemeli, át sikerült hamar elszívódni. Futó be. Futócsap reteszelő. Vissza, fékszárny is, és így fájkával, full forszázson emelkedünk szépen. Arra ügyelek, most 2 dologra nagyon ügyelek, hogy 11.000 méter alatt ne lépjem át a hangsebességet, illetve, hogyha az orrát elkezdi leadni a gép, akkor az ne történjen meg hirtelen, mert hogyha az hirtelen történik meg, akkor kifogyasztó tartály és leáll a hajtómű, idő előtt meg kell mutatni, amit egyébként csak fönt szeretnék. Azt, hogy a gépet milyen terhelés éri, azt itt a bal alsó műszeren látjátok. Tehát az a lényeg, hogyha a gép elkezdi leadni az orrát, akkor negatív terhelés vagy nulla terhelés ne érje hosszú ideig, mert akkor az nem jó. És most egy picit nem az orrát nyomom le, egy picit most hagyom gyorsulni,
magasságom 5000 méter fölött van, és egy enyhe emelkedéssel folytatom fölfele az utat. Ugye az volt a Sándornak a története, hogy amikor az MF-fel felszállt, akkor 15.500 méter magasságban 1,5 Mach környékén visszavette a forszást, és egyszerűen egy pompás jelenség keletkezett, elkezdett durrogni, csattogni a gépnek az eleje, és úgy döntött, hogy leállítja a hajtóművet, mert az nem volt elég, hogy visszateszi ugye alapgázra, és ezután a légiindítást megkísérelte. Viszont a légiindításnál azt kell tudni, hogy 10.000, direkt visszafele mondom, 10.000 és 8.000 méter között akkor lehet elkezdeni a légindítást, hogyha megvan legalább az 550-es műszer szerinti sebesség. Ha pedig az ember 8000 méter alá kerül, akkor ott a 450 is elég. A pompás jelenséget ugye, és pont azt a szituációt, amit a Sándor is ugye átélt, azt nem tudom 100%-ban ugye visszahozni, viszont elő tudom idézni én is a pompás jelenséget saját kezűleg. Ehhez én azt fogom tenni, hogy átváltom az orrkúp vezérlést manuálisra, és kitérítem az orrkúpot teljesen. Ekkor ugye megváltozik az egyébként automatikusan, optimálisan beállított belül levegőmennyiség, és remélhetőleg ti is fogjátok hallani azt a csattogó, durrogó hangot, amit a fülkében lehet tapasztalni. És akkor én is le fogom állítani a hajtóművet, és elkezdünk süllyedni. Magasságom közben 11.000 méter lesz, úgyhogy itt már átléphetjük majd a hangot, de hát ez még kell egy kis idő. És azt csinálom, hogy a robotpilótát beteszem annyira, hogy tartsa a 0 fokos emelkedést, tehát vízszintes repülés legyen. Na, remélem nem bólintott túl sokat. És szépen így gyorsulhatunk. Ő itt tartja a magasságot, és közben gyorsulhatunk. Itt érdekes megfigyelni a két sebességmérő közti különbséget. Itt a bal oldalon látjátok a műszer szerintét 550-560, viszont a valós sebességünk már 1000. És ebben a pillanatban átlépjük a hangsebességet, látjátok a magasságmutatón, hogy kitér egy pillanatra. Majd amikor ugye rendeződnek a dolgok, akkor szépen a műszerek magukra találnak. Tehát átléptük a hangsebességet, a valós sebességünk 1100 fölött van, a műszer viszont idézőjelben csak 600 valamennyit mutat. Ugye ennek az az oka, hogy a műszer szerinti sebesség az a pitott cső által mért sebesség. És mivel magasan vagyunk, ritka a levegő, ezért kevesebb levegő részecske szágult befele ugye a pitott csőben, nyilván kevesebb levegő részecske, alacsonyabb sebességet mutat. És én azt mondom, hogy amikor ilyen 1,5 Mach, 1,6 Mach környékén leszünk, akkor én is szépen elkezdem emelni a gépet, majd hogyha 15.500-ra érek körülbelül, akkor visszaveszem a fákját, és megnézzük, hogy akkor hogyan néz ki ez a pompás jelenség. Még annyit a robotpilótához, hogyha az ember ilyenkor belép oldalpedállal, attól függetlenül a robotpilóta vissza fogja hozni magát ugye a kívánt irányba, tehát ez nem befolyásolja a vízszintes repülést. A légindításról még annyit, hogy ha nem indulna be elsőre, közben azért figyeljük a sebességet, ha nem indulna be elsőre a hajtómű, emelkedek,
akkor próbálkozni lehet újra 40 másodperces időközökkel. Meglátjuk, hogy lesz, mint lesz. Emelem a gépet. Ugye ilyen sebességnél, amikor ilyen 1800 majdnem a valós sebesség, igen, csak pörög felfele a mutató. Megvolt a 14 000, megvan a 15 000, veszem vissza, és én most azt csinálom, hogy a kúpot kitérítem teljesen, és várunk, csak azért a gépet nagyon ne borítsam el, várunk egy durrogó, csattogó hangra. Ez most, remélem halljátok valamennyire. Össze-vissza ugrál a fordulatszámmérő, hajtóművet leállítom, orrkúpot visszateszem azért automatára, hogy az indításnál már automatán működjön. És itt fent vagyunk a 17-18 000 méter magasan a nagy kékségben, és most engedem, hogy süllyedjen a repülő. Az én célom az, hogy ilyen 600 km/h műszél szerinti sebesség meglegyen, és 10 000 méter alatt megkísérem a légiindítást. Itt van ez a fekete kapcsoló, ezt fogom felkapcsolni, és hogyha a T10-es tablón itt jobb oldalon, a bal felső sarokban kigyullad a piros visszajelző lámpa, hogy igen, beindult a hajtómű, hogy elkezdődött ugye az indítási folyamat, akkor én ugye egyből a gázkart azt már teszem alapra. Ha nem, akkor lekapcsolom és számolunk 40-ig. Közben jöjjünk azért lefele. Magasságom 12.005. Sebesség 550, azért még picit gyűjtsünk sebességet. Nem célom az, hogy nyílegyenesen zuhanjak lefelé, mert ha neten nem jön össze az első indítás, akkor nem akarok gyorsan sok magasságot veszíteni. Hogy vagyunk, igen, most lesz majd a 10 méter, 10 000 méter. Na nézzük, 10 000 alatt vagyunk, hát nem indul, akkor improvizálni, lekapcsolni, 40-ig számolunk. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Jó, most már valószínű jó lesz. Innen kezdve 15-30 másodpercen belül el kell érnie a hajtóműnek az alapjárati fordulatot, ez elég szépen pörög felfele. Utána gyors le kell próbálni a gázkart, és le kell kapcsolni a légindítás kapcsolóját. Jó, ez működik. No, hát akkor a légindítás része az ez lett volna. Szerencsére összejött, és most jön a másik része. Jó, Robi, igen, most pont látom a csetet, mert a robotpilótát betettem, igazad van, nem kigyullad a lámpa, hanem világít, mert ha kigyullad, akkor valóban gond van. Jó, igazad van. Tehát, keressük akkor egy repteret, ahova le tudunk szállni. Ugye Krasnodarból indultunk, és hát a legközelebbi reptér az most egyébként Majkop lenne nekünk, amelynek az RSBN csatornája az 5-ös, és ez teljesen jó, 80 km távolságban van körülbelül,
és akkor jelentkezzünk be a reptérre, hogy le akarunk szállni. Majkopnak 11-es a rádiója, és akkor torony, Majkop, bejövő. Figyeljük, hogy mit mond. Két érték fontos. Igen, QFL 74431 és 40-es pálya. Ez fontos lesz a robotpilóta miatt is. QFL 74431, na, valahogyan csak beállítom. Jó, mondjuk. És 40-es pályára kéne leszállni. Na, még egy picit. Oké, na, akkor hát az a helyzet, hogy én pedig nem a 40-es pályára fogok leszállni, hanem az ellentétes irányra, ami 220, mert ha most én tartanám magam a 40-eshez, amit megadott a torony, akkor vagy át kéne repülni a pálya felett, vagy nagy kerülővel kellene ezt megtenni. Tehát ahhoz, hogy a lehető leggyorsabban a pályához érjünk, ahhoz én az ellentétes irányt állítom be. 220-as irány lesz. Jó. No, de a két mutatóról gyorsan pár szót. Csak egy picit kimegyek jobbra, hogy a leszálló irányra merőlegesen repüljek, és szépen az árkának a tüje az igazodjon. Tehát a robotpilótát most beteszem, és akkor tudok valamennyit magyarázni. Ez a 90 km azért hamar el fog fogyni. Van kettő mutató az NPP műszerén. Ugye ez a dupla vonalas, vastagabb mutató, ezzel állítjuk be az irányt, vagy a leszáll, vagy a felszálló irány, ugye mikor melyikről beszélünk. Ez a mutató, amelyet nem mi állítunk, az pedig az ARK-nak a mutatója. Most egyébként itt lent RSBN üzemmódban van kapcsolva, és ez folyamatosan mozog, és mutatja nekünk, hogy merre van a pálya. És az a cél, hogy ez a kettő mutató fedésbe kerüljön, szépen lassan. Most azért haladok merőlegesen a pályára, hogy az ARK mutató minél jobban kényszerítve legyen arra, hogy ez fedésbe kerüljön. És abban az esetben, hogyha a kettő mutató egymással fedésbe kerül, akkor és felfele mutatnak, akkor vagyunk pontosan tengelyben. Robi, én az orosz, jó, lehet, hogy jól értetted, nem tudom, én sajnos a rádiózást annyira nem értem, mivel autentikus oroszul van, viszont lehet, hogy igazad van. Az a cél valóban, hogy visszatérjünk. Jó. Üzemanyagunk 1200 liter fölött van, ez így elég lesz. A távolságunk az így 76 km, de akkor csinálunk egy olyat, ami még jobban majd arra készteti az ARK-nak a tüjét, hogy ugye a dupla vonalas, a vastagabb mutatóval egybe simuljon. Kijövök még jobbra, és akkor utána fordulok majd rá az irányra. – 40 kilométeren szeretnék azért majd futót nyitni, illetve a fékszárnyakat is egy 25 fokra, és szépen süllyedve jövök majd lefelé. A kettő mutató az közelít egymáshoz,
és amikor már igen közel lesznek, sőt fedésbe kerülnek, akkor majd látható az NPP műszerén, hogy így bekúszik egy ilyen fehér függőleges vonalka. Ez a kurznak, az iránynak a kis, hát ezt szakmaiak majd megmondják, hogy minek nevezzük pontosan. Ugye ezt a kurzt, az irányt mutatja is. Ha ez pont középen lesz, akkor áll jól a gép. Én elkezdek most egy balfordulót, a mutatók azok egész jól állnak, és szépen lassan próbálom a gépet most ilyen 81 néhány kilométer távolságból pályatengelybe tenni. Látjátok, mennyire közel került már egymáshoz a kettő mutató. Most nem az a cél, amikor így pályatengelyre szeretnék kerülni körülbelül, hogy itt mérnöki pontossággal 10 millire álljon a műszer, hanem az, hogy egy nagyon jó irányba álljak. Mert van néhány fokos ugye toleranciája itt a pályától való eltérésnek, és hogyha annyira beállítom a gépet majd, hogy 25 kilométeres távolságban a robotpilóta fogja mind az irány, mind pedig, tehát mind a pályairány, mind pedig a siklópályának a jelét, akkor már az jó. És nézzétek meg, hogy kúszik be alul a fekete, megint a fehér kis vonalka, lassan a kettő mutató fedésbe kerül, és az a célom, hogy amikor a fehér kis vonalka bekerül középre, akkor a mutatók fent felfelé mutassanak. Picit még korrigálok, és így jövök lefele. Kicsit jobbra, kicsit balra, és tartom ezt az irányt. Veszek le a sebességből, mert ez a 70, most pont 70 km, ugye itt van a távolságnak a visszaszámlálója, most már 69, ez igen gyorsan el tud fogyni, és azért kicsit süllyedni is kellene. Nagyon nem szeretnék, de azért jöjjünk lefele, hiszen elvégre szeretnék leszállni, és ahhoz, hogy futót tudjak nyitni, ahhoz az kell, hogy a sebességem ne legyen magasabb, mint 550 km/h. És ezért én most teljesen le is vettem a gázt, úgyis süllyedésben vagyunk. Ha pedig úgy látom, hogy mégiscsak gyors az egész, akkor nyitok egy kis törzsféklapot, az pedig kellően fogja csökkenteni a gépnek a sebességét. Műszer szerint bő 700 km/h a sebesség, ennek 550 vagy az alá kell csökkennie. Távolságom 54 km, és jövök szépen lefele. Ugye hiába látjuk, hogy 1000 liter üzemanyag van, ez nem kevés, hiszen most abszolút alig használunk valamit, úgyhogy ez bőven elég lesz a leszálláshoz. Akik pedig még mindig itt vannak, azoknak köszi a figyelmet. Még egyszer csak egy gyors csekk, 220-as az irány, úgyhogy ennek jónak kell lennie. Be kell valljam, múltkor képzeljétek, úgy jártam, hogy jöttem lefele, és átmondom, már láttam a pályát, nem jönnek meg a jelek, se a kurz, se a glisszada, tehát se a pályairány, se a siklópálya, hát azért, mert 2.20 helyett, illetve 2.30-at állítottam. Úgyhogy itt azért van jelentősége a dolgoknak. Na, szerintem most nagyon nem akarok tovább süllyedni. Úgyhogy 41 km, ez pont egész jól jött ki. Futó ki, fékszány 25 fokra, és azért most már megtámasztom egy kis gázzal a dolgot,
Sőt, mi több, robotpilótát azt beteszem, hogy tartsa így a magasságot, egyelőre majd innen fogok tovább süllyedni, és az a cél, hogy ilyen 450 km/h sebességet biztosítsak a gépnek, és akkor az úgy elegendő lesz majd a besikláshoz. Robi, most gyors rátok mégis nézni a csetet, mit mondasz? 20 ezek állnak be a blankerek elvileg. Igen, viszont én azt találtam itt a szimulátorban, hogy 25 km-től fogja a jelet, 33 km a távolságom, magasságom, hát lehet, hogy kicsit magasan vagyunk, de majd ezt mindjárt meglátjuk. Kellene sebesség, ne legyünk azért egyre nagy képűek, hogy 350-360-nal akarunk itt korzózni. És ez kívülről így néz ki. Jövünk befele, futók kint vannak, és valahol a pálya ott van előttünk. 28 km a táv. A robotpilótától visszaveszem annyira az irányítást, hogy picit süllyedjek. Távolság 26 km és 25 alatt átváltom a navigáció üzemmódot Posadkára, ami ugye a leszállást jelenti. Megnézzük, hogy mennyire látja a gép a jeleket. Jó, egész szépen megjöttek a jelek. Én itt át is adom a robotpilótának. Innentől kezdve ő szépen magát behúzza a megfelelő siklópályára, illetve a megfelelő irányba, és amikor az egész patentül fog kinézni, akkor az a kereszt, amit ott lent láttok, tehát a Kurz és a Glissada, az egy tökéletes, szép fehér keresztet fog alkotni. A gép korrigálja magát, én nekem innentől kezdve a gázkarnak, pontosabban ugye a hajtómű vezérlőkarnak, illetve a fékszárnyaknak a kezelése, ez a feladatom. Közben nézzétek meg, hogy ott van előttünk a pálya, és ha minden jól megy, akkor oda fog minket a gép lehozni. További feladatom lesz, hogy 60 méteres magasságon, amit innen a rádiós magasságmérőről fogok leolvasni, 60 méteres magasságon én át fogom venni a géptől az irányítást, mert a kilebegtetést azt a pilótának kellett ugye megoldani. Sebességünk nagyon szép, 440 környéke, picit most veszek vissza belőle, amikor a távoli irányadó felett áthaladunk, és ugye csipog a marker, akkor a fékszárnyakat itt 45 fokra fogom. Igen. Mondta a torony, hogy kontaktoljam őket. Megkértem a leszállást. Távolságom 9 km. Gyönyörűen zsinóron húzzák le a gépet. Vagy húzza a gép magát, mint a zsinóron húznák ugye le. Semmit nem csinálok, a gép hozza magát lefele. És azért tartsuk észben, hogy 1970-es évek technikájáról beszélünk, és már akkor ilyen volt. Fékszárnyak 45 fokra. És felkészülök arra, hogy a botkormányon itt ezt a piros gombot majd megnyomom 60 méteres magasságban. Gyönyörűen jövök befele
tengelyben van a gép. Még mindig a gép hozza magát, még mindig bólint lefele. Magasságom 100 méter. Még mindig a gép, még mindig a gép. Itt a 60 méter, átveszem. És megpróbálom szépen kilebegtetni. Hát ez egy picit puffanós lett. Mennyi üzemanyag van? Még 1000? Akkor menjünk. Hát aki még itt van, akkor még egy picit huligánkodjunk. Futóbe. Na nézzük akkor. Egy picikét még itt hemperegjünk egyet. Ha már ilyen sokáig itt voltatok. Na. Jöjjünk vissza egy félbukfencel. Közben láttam a csetet. Sándor, szia! Azt írtad, hogy KPP. Miért írtad, hogy KPP? Bejövünk a pálya fölé. Egy kis gáz. Egy kis hátonrepülés. Fogy az üzemanyag, azért most már szálljunk le. Kijövök balra. És szépen koptatom meg a sebességet. Futó kifele. Fékszárny. És teljesen leveszem a gázt. Sőt, szerintem ide kell most törzsféklap is. És szépen beesünk a pályára. Törzsféklap, 45 fokos fékszárnyak. És ezzel szépen ide bejövünk. Bent is hagyom mind a kettőt végig. Kilebegtetésnél szépen el fog fogyni ez az 500-as sebesség. És na hát ez ledurrant. Jó, a törzsféklapot visszahúzom, meg a fékszárnyakat is most már. Na közben megnézem, hogy hova tudnánk beállni. Valahol kellene lennie egy guruló útnak. Szerintem mondjuk itt. Egy kis fék, egy kis gáz. És ide jöjjünk be balra. Igen, megkértek, hogy guruljak a zónába. Hát, hogyha most itt előttünk ez a zóna, akkor én oda fogok gurulni. Hát ide mondjuk beállunk. Gáz le. No.
Akkor kikapcsoljuk lekapcsoljuk a hajtóművet is. Pontosabban azt leállítjuk, a berendezéseket meg kikapcsoljuk. Ezt még gyors lekattingatom, utána megnézzük a 1844-est kívülről is, és lassan akkor majd elköszönök. Hát ez lett volna, amit beszerettem volna mutatni. Ja, közben ugye még itt a hidraulika nyomást ki lehet pumpálni a rendszerből, hogy a műszakiak ezt annó tették. Jó, ezt is visszakattintjuk. Ezt vissza alapba. Jó, szerintem meg lennénk, hogyha valaki szakmabeli még hiányol valamit, akkor írjátok meg, mit nem kapcsoltam le. De addig én kinyitom itt a fülketetőt, és ugye ide jövök kívülre. Na, hát köszönöm szépen a figyelmet. Ugye akkor a mai nap 2 dolgot próbáltam így bemutatni. Az egyik az, amit a Doma Sándor 1974-ben MiG-21 MF-fel átélt, ugye le kellett állítania fent a hajtóművet. Ez a Biszeknek egyébként ilyen tipikus jellemzője volt, hogy bizonyos körülmények megléte esetén 1,5 Machnál bepompázsolt a repülő, és amikor bepompázsol, akkor az azt jelenti, ugye, hogy itt az oldalszám előtt látható kis ajtó, az nem tudja ugye megfelelően elvégezni a feladatát, tehát nem tud elég plusz levegőt kiengedni, és elkezd durrodni, csattogni ez egész. Tehát Biszeknek volt egy ilyen jellemzője, hogy bepompázsolt, többször fordult elő ilyen, nyilván az ő esete az nem volt egyedi, viszont azért én szerintem, amikor az ember 15-6-7 ezer méteren egyedül a mélykék égbolt környékén így egyszer csak is síri csendben jön lefele, és azon gondolkodik, hogy akkor beindul-e a hajtómű, vagy sem, sikerült-e megúszni a hajtómű károsodást, vagy sem, hiszen pompás jelenségnél fennállhat a hajtómű károsodás veszélye, akkor szerintem az annyira nem egy laza pillanat. Úgyhogy köszönöm szépen, Sándor, még egyszer, hogy megosztottad ezt a történetet velünk. Megpróbáltam a lehetőséghez képest visszadni úgy, hogy az így valamennyire élethű legyen, és hát megint volt egy improvizáció, nem indult be a hajtómű, láttátok, tehát 10 000 méteren elkezdtem indítani, vagy ugye felkapcsoltam a légiindításnak a kapcsolóját, és nem indult, valószínű ritka volt a levegő, pompásgátló redőny, igen, köszi, Mészi. Nem is tudom, miért nem használom itt a szakszavakat, mert ilyenkor az van, hogy ugye figyelnem kell arra egyszerre, hogy ti mit láttok, figyelnem kell arra, hogy ne mondjak nagy hülyeséget, és akkor ilyenkor ugye kimaradnak ilyen szakszavak, de valóban persze pompásgátló redőny. Ez a szakszerű megnevezése. Tehát volt megint egy adag improvizáció ebben a repülésben, ugye meg kellett kísérelni 40 másodperc múlva az újból indítást, ezt egyébként a pilóta 5 alkalommal kísérelheti meg, és én is köszönöm, István, 5 alkalommal kísérelheti meg a pilóta, a légiindítást 2000 méter alatt pedig dönteni kell a katapultálásról. A másik improvizáció pedig ugye az volt, hogy a leszállás után mégiscsak elmentem még egyet bukfenckedni, de nyilvánvalóan, mivel az is teljes forszázson történt, az üzemanyag az rohamosan fogyott, tehát le kellett hozni a gépet. Nem sikerült
nem sikerült ugye annyira szuperül oda nyalatni a betonhoz, de hát kibírja a futó. Közben Sándor Doma, szia, írott, hogy a leszálló irányon a Passátka, a vezetést a KPP lepen is már nem az eddigre vezetjük. Aha, igen, akkor a következő, amit mondasz, és aki itt van, akkor egy kicsit szakma. Ugye, a műhorizont az a KPP, itt az iránytűre mondjuk, hogy MPP, és itt a KPP alapján mondja a Sándor, hogy az alapján megyünk, amikor is a fenti kis karikában a sárga kis pálcának középen kell lennie, illetve ennek a kis sárga mutatónak is szintén középen kell állnia függőleges irányban, akkor vagyunk pont pálya irányon, tengelyben. Ha pedig itt bal oldalon, ebben a kis karikában a sárga kis jelölő szintén középen van, akkor jó a siklópályánk. Én szerintem erre gondolsz, Sándor, és egyébként teljesen igazad van, mert itt valahogy, ha a fent követi az ember ugye a mutatóknak, vagy a műszereknek a mozgását, iránymutatását, az valahogy sokkal könnyebben megy, mint ide lenézni. Illetve ha nem kell annyira lenézegetni, akkor többet lát az ember talán abból, így holztérből, hogy itt kívül ugye mi folyik, hol vagyok a környezetemhez képest. Most, ha befolyásoló tényező volt ez, ha nem, amit itt az legutóbb elmondtam, hogy itt a holztérből talán jobban észleljük a külső környezetet, akkor is az teljesen igaz, hogy a KPP alapján jobb így tájékozódni, vagy annak az iránymutatását követni. No, hát szerintem akkor ennyi lett volna a mára rendelt Szent Evangélium. Az a kérdésem, hogy akik itt vannak, van-e esetleg még valami megjegyzés, javaslat, építő jellegű hozzászólás, kritika, kérdés, vagy pedig ki lehet szállni a repülőből. Várok még kicsit. Örülök, hogyha visszahozom az emlékeket. Nyilvánvalóan ugye én nekem dupla erőfeszítésbe kerül az, hogy ne beszéljek félre, és lehető legtöbb ugye szakmai kifejezést csempészem bele az előadásba. Viszont nagyon érdekes, hogy amikor ugye ezt többfele kell figyelni, akkor ez az agykapacitás, ez így lecsökken, és én szerintem azért itt megint csak azt látjuk, hogy azért mennyire agymunka a repülés. Tehát mindig csak a Kostyák Ferenccel tudom idézni. Azt mondta, hogy ezekbe a gépekbe kismérnök pilóták kellettek. Tehát annyira kellett figyelni a paraméterekre, itt nem lehetett rábízni szinte teljesen magad a gépre, mert az úgyis mindent kiszámol. Tehát egy csomó mindent kell figyelni, és hogyha ugye nekem, mint hát gyakorló szimulátorosnak, de mégis azért az élőadás során többfele kell mégis, vagy még több mindenre kell figyelni, ugye ez azért nagyobb energiát emészt fel, úgyhogy köszi, hogyha egy nem felejtem el a létrát, köszi. Úgyhogy, tehát mondom még egyszer, ez nekem így nagyobb erőfeszítés arra figyelni, hogy a látottak és a hallottak azért szinkronban legyenek, és azért mivel több pilóta és műszaki is nézi az adásokat, hát azért nem szeretném, hogyha itt ilyen kerekedő szemekkel néznének, főleg ők, hogy miket beszélek. Ugyanakkor igyekeznék egy olyan nyelvet is megtalálni, amely azokhoz szól, akiket érdekel ez az egész, akiknek tetszik, viszont nincsenek annyira tisztában a szakszavakkal. Tehát ott nekik valóban úgy találtam célszerűnek, hogy azt mondom mondjuk, hogy kis fehér vonalka,
egérrel próbálom ugye néha mutatni, és akkor amikor az ember egy-egy ilyet belecsempész, vagy megmutat, akkor azok, akik eddig esetleg csak így éppen érdeklődtek, vagy kívülállók voltak, és ide tévedtek ugye az adásra, azok is felfigyeltnek arra, hogy hát micsoda technikával rendelkezett egy MiG-21-es már az 1970-es években. Jó, rendben. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Szerintem akkor én is kiszállok lassan a fülkéből, és elköszönök tőletek. Ugye a szokásos képpen, hogyha átváltja a szoftver. Szeretném megköszönni a figyelmet. Attila Körbendi, hát te pont ilyen vagy, tehát gondolom arra gondolsz, hogy te nem szakmai vagy, hanem ugye így érdeklődőként jöttél ide a csatornára, és neked viszont akkor ezek szerint hasznos az, hogy nem csak ugye szakszavakat használ az ember. Igen, jó, rendben, köszi. Akkor alapvetően talán egy jó mixet, egy jó elegyet sikerül azzal ugye elérnem, hogy a szakszavak mellett azért próbálom picit a nyelvezetet egyszerűsíteni. Megijedtem a sörömet. Rendben, Robi, köszönöm szépen. Én azt gondolom, és akkor itt tényleg lassan elköszönök, hogy ez egy jó ideig az utolsó előadás volt. Jön a jó idő, egyre több a teendő kint is. Nyilvánvalóan fogunk még később találkozni, mikor azt nem tudom, vagy esetleg ilyen spontán, élő bukfenckedés lesz, egy pici műrepülés, csak így kötetlenül, lehet, hogy nem is bejelentve, úgyis látjátok majd a Facebookon. Viszont a előre meghatározott tematikával való repülés, az így ez lett volna, és még egyszer köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Találkozunk legközelebb, akár bejelentve, akár nem bejelentve, és erőt, egészséget nektek. A forszázs legyen veletek, további szép estét kívánok. Sziasztok, sziasztok!